Üdvözlet mindenkinek, idáig is eljutottunk, fél éves lett a csatorna. Igazából az Andrew City Life hivatalos időpontjának november 1-ét számítom, de már annyira későn jelent meg november 1-én, az a tartalom, meg az elején voltak kezdeti nehézségek, hogy november 1 és november 2-a is jó lehet kezdési időpontnak, és május 1-én, tehát a tegnapi nap, meg annyi minden dolog volt, megjelent egy Hotel Magnet, illetve a Twitch-en, amelyet szintén Andrew City Life néven tudtok elérni, pedig volt egy több mint 2 órás stream a Manor Lords nevezetű új játékkal, amit egyébként néhányan, vagy talán egyre többen a City Skylines kihívójának is tekintenek, ezzel én vitatkoznék, de szerintem ezt már elmondtam a Twitch-ben, hogy ez az állítás miért nem állja meg a helyét, illetve miért van benne némi igazság is. Az eltelt fél év alatt sok tartalom jelent meg az oldalon, szám szerint 112 videó, ebből nagyjából olyan 15 videó az shorts, tehát ilyen 96-97 teljes hosszúságú, félórás vagy annál hosszabb tartalmat láthattok. Ehhez 179 feliratkozót sikerült gyűjteni, 18.032 megtekintést és 1492 és fél órányi megtekintési időt, amit ezúton is nagyon köszönök mindenkinek, és akkor természetesen megyünk tovább. Remélhetőleg a következő fél évben még sikeresebb lesz a csatorna, mind a feliratkozók, mind pedig a megtekintések tekintetében. Ebből az alkalomból pedig úgy gondoltam, hogy akkor térjünk vissza az alapokhoz. A City Skylines 1-es része nyilván nagyon sokatoknak megvan, még talán több embernek, akik nézik a csatornát, mint a City Skylines 2. Úgyhogy ez a tartalom, ez arról fog szólni, hogy most már egy kész, nagyjából 90-100 ezres várost fogok bemutatni, és ebben fogok egy kicsit építkezni, illetve megmutatni, hogy milyenek voltak az én legsikeresebb City Skylines 1-es városaim. Elsőként a közgazdász várossal fogunk kezdeni, majd mindjárt az is ki fog derülni, hogy miért nevezem ezt közgazdász városnak. Viszont ez a tartalom, ez nem csak önmagában lesz, nyilván ez egy sorozat lesz, tehát a következő alkalommal majd nézzünk sivatagi város, nézzünk olyat, ami egy kicsit jobban európai ihletésű, és így tovább. Viszont mivel használok modokat, a City Skylines 1-ben elég sokfajta modot és összetett használok, arra gondoltam, hogy ezeket is bemutatnám, de ezt nem ebben a tartalomban, hanem majd egy külön videóban fogom bemutatni, mert már így is közel 2 órás lett ez a City Skylines 1-es videó, tehát még 2 másik tartalmat fogok kínálni, mondjuk így, hogy heteken belül. Az egyiknél be fogom mutatni azt, hogy a City Skylines 1-ben milyen modokkal játszok, és mivel nagyon sok hasonló mod van a City Skylines 2-ben, ezért ezt azok is tudják használni, akik a City Skylines 2-t játsszák, és esetleg a City Skylines 1-et nem, bár lehet, hogy ilyenek nagyon kevesen vannak jelen pillanatban, akik csak a 2-t játsszák, és az 1-et már teljesen elfelejtették, hiszen ez egy nagyon jó kis játék, az összes DLC megvan, illetve az összes Content Creator Pack és az összes rádióállomás is, ez összesen 69 plusz tartalom az alapjátékhoz képest, és ebben a játékban 2427 órán van jelen pillanatban, amellyel toronymagasan vezet a játékok között. Ezért is gondoltam, hogy érdemes lenne akkor bemutatni a legsikeresebb városokat, kicsit építkezni, illetve néhány olyan modnak a gyakorlatban való használatát is bemutatni, amelyről majd egy külön tartalom is lesz egy pár héten belül, hogy én milyen modokat is használok a Skylines 1-ben.
és milyen modokat fogok használni a Skylines 2-ben, akkor, hogyha már az nem fogja veszélyeztetni a játék biztonságot. Ezzel kapcsolatosan, hogyha neked tetszenek a City Skylines-os tartalmak, akkor kérlek, hogy egy lájkkal, kommentel, illetve feliratkozással ezt jelezd. Jó lenne, hogyha most már hamarosan elérnénk a 200 feliratkozót is. Nézzük akkor most meg az első várost, amit szeretnék bemutatni. Többfajta város létezik, elég sok mindent alkottam én, és ezek igazából 2021-től kezdve, legalábbis a Zömasz 2021-től kezdve jött létre, mert nagyon sok 2016-17-es város már egész egyszerűen ki kellett törölni, illetve át kellett helyezni egy másik könyvtárban, mert a különböző modok és frissítések miatt már ezeket nem lehetett elérni. Én most első körben akkor a New Candace nevezetű közgazdász várossal kezdenék, és ezt néznénk meg, amely jelen pillanatban több mint 100 000 lakossal büszkélkedhet. Töltsük is be a játékot. És akkor íme a kis birodalom a loading screen mód segítségével 1 perc 20 másodperc alatt töltődött be a város, és ez az a város, amit talán utoljára építettem, vagyis utolsók között építettem a City Skylines 1-ben. Nézzük is meg akkor közelebbről. Miért is közgazdászváros? Akik valamennyire is jártasak a közgazdaságtanban, vagy tanultak is közgazdaságtant, azok láthatják, hogy közgazdászokról vannak elnevezve a különböző negyedek. Ugye itt lehet látni például az Adam Smith Politechnikai Intézetet, ez gyakorlatilag egy kereskedelmi iskolának felel meg, de itt van például szintén a klasszikus közgazdaságtan képviselői közül Keynes, vagy aki ismeri a Heckscher All-in modellt, mert az egyetemi közgazdaságtanból akkor All-in, de lehet látni például a Marshall keresztnek az atyát is, ráadásul a Marshall Knights az egy szórakozó negyed. Na de, hogy eligazodjunk ebben a nagy városban, és utána építkezni is fogunk benne, nézzük meg először, hogy miből is indult ki. North Keynesville-ből és South Keynesville-ből indult ki az egész város. Ez egy picikét átalakult, ez eredetileg egy kertvárosi rész volt, aztán a Plazas and Promenades nagyon szép épületeivel sikerült felhúzni. Ezek nem előre megtervezett épületek, vagyis azt jelenti, hogy nem én raktam le őket saját kezüleg, hanem hagytam, hogy fejlődjenek a maguk útján. Utána kialakult a South Keynesville, amely szintén ennek a jegyében épült, de már talán egy picivel több parkkal, illetve itt látható egy középiskola is. Ez az Africans in Miniatures kiegészítővel jött be. A város közlekedéséről majd mindjárt szót fogok ejteni. South Keynesben található egyébként a városháza is. Itt látszik, hogy azért a tereprendezésről rendszeresen elfeledkeztem, illetve a Railroads of Japan kiegészítővel jöttek be ezek az új típusú plázák, mindjárt meg is mutatom nektek ezeket az új típusú plázákat, itt van a Content Creator Packs-ben, és szerencsére már csoportosították is ezeket, igen, itt vannak, és ezeket szerintem remekül föl lehet használni nem csak vasútállomás elé, hanem bármilyen közintézmény előtt ez működhet. Még itt egy kicsit kertvárosias az állapot, majd lehet, hogy ezt a későbbiekben átalakítom. Az első és legnagyobb közlekedési csomópont, ez a Hajon Chang Flats. Itt
a Hearts of Koreának lehet látni az épületeit. Ezek érdekes módon mind light residentálok. Na ezeket már, hogy így épüljenek meg, ezeket már saját kezüleg raktam le. Lehet is látni, hogy rögtön a program be is nyomta, hogy historical building legyen. A Plop the Growables-nek van egy ilyen funkciója. És akkor itt látható az első csomópontja a városnak, az első közlekedési csomópontja, ami kialakult. Innét indulnak útjukra különböző buszok, de már van villamosunk is, illetve fejlett a trollibusz hálózat is. Aki szeretne megpihenni, ez a Card Cube Parkban teheti meg. Card az nem volt közgazdász, de valami miatt ez a Kártya Kocka Park, ez ilyen jónak tűnt, és ez egy teljesen egyszerű, ilyen kivitelezett park a Parklife kiegészítővel. Ha-Joon Chang viszont egy távol-keleti közgazdász volt, tehát illeszkedik a koreai stílushoz ez. Plaza-zen promenáznak, volt ez a nagyon hasznos metró állomása, ahol 2 vonal tud egyszerre összefutni, és itt valóban 2 vonal is találkozik egymással. Mindjárt megnézem, hogy melyik. Igen, U-val jelöltem most a metró vonalakat. Igen, az U4-es, illetve az U1-es így találkozik egymással, de a közlekedésről majd még külön szó lesz. Hogyha tovább megyünk, akkor itt lehet látni a gyárnegyedet, ez a Holly Heights, Holly is közgazdász volt egyébként, ez az Industrial Evolution-nel jöttek be ezek az épületek, 3 különböző korszakát ölelték föl a gyáripar történetének. Szépséghibája, hogyha nem lövöd be a historical buildinget, akkor ezek előbb-utóbb mindegyike erre a modern gyáriparra fog felfejlődni, nem fog megmaradni annak a régi klasszikus vöröstéglás gyáriparnak. Pörgessük egy kicsit, legyen egy kicsit világosabb. Már hajnalodik, látszik. A horizonton. Gyönyörű egyébként a nap felkelte, nem csak a City Skylines 2-ben, hanem a City Skylines 1-ben is. És most akkor tovább lehet menni. A District All-in az a Green Cities kiegészítő segítségével épült, itt csomó ilyen házat lehet látni. Többsége, nem mindegyik, de többsége általam lerakott. Itt pedig az All-in terminál, ahol egyszerre vonat és metró, illetve villamos is találkozik. Ez ingyenes frissítésként került be a City Skylines-ba a különböző nagyobb vasúti, villamos, illetve metró terminálok. Javasolnám egyébként a City Skylines 2 készítőjének is, hogy szerintem nagyon jót tenne a játék megítélésének, hogyha néha-néha kapnánk valamit csak úgy ingyen. Itt egy nagyobb stadion. A stadionok egyébként nekem a City Skylines 1-ben egy idő után, mint valami fejős tehenek működnek, az egyik legfontosabb, igaz, hogy ad hoc, de mégis bevételforrásaim. Egy másik ázsiai ihletésű negyed, a Chang Flats, és hogyha itt kijebb megyünk, akkor itt van ez a szép nagy repülőtér is, a Candace Metropolitan Airport, vagyis CMA. Természetesen airport buszokkal, tehát 2 darab Airport Express busz is közlekedik ide, vonat, illetve metró is, méghozzá az U2-es vonal. Ezt azért akartam itt megmutatni, mert szerintem a legtermészetesebb alagutat ezzel az industriál úttal lehet elérni, tehát hogyha ti megváltoztatjátok, ugye megmutatom, már nem is tudom megváltoztatni, de az a lényeg, hogy ez az industriál út. Csak már Move It móddal betoltam, úgyhogy így már eléggé nehéz a dolog.
és a 3 sávos egyirányú industriál út az, amit használtam. És akkor ilyen szépen, természetesen néz ki az alagút. Legalábbis természetesebben, mint hogyha a sima utakat használtam volna. Tovább megyünk, akkor itt látható egy klasszikus, masszív, szovjet típusú lakótelep. Itt majd még azért lehet egy kicsikét faragni rajta. Ezeket nyilván én raktam le, saját kezüleg, itt meghagytam, hogy épüljenek, ahogyan kell. Na mondjuk ez itt például pont nem tetszik, úgyhogy akkor ezt, hogy legyen némi építkezés, és a dologban kilövöm. És akkor mehet ide a helyébe egy más típusú, mondjuk ezek a Railroads of Japan-nál jött fák teljesen jók lesznek ide. Ide pedig akkor egy ilyen szép virágos sövényt fölhúzok, méghozzá legyen egy ilyen. Propline Tool az egyik leghasznosabb funkciójú. És így már mindjárt egységesebb, de azért persze ezt lehetne még egységesebbé tenni. Ha tovább megyünk, akkor itt található a legújabb lakónegyed, a Prospect Sahel, amit majd szeretnék fejleszteni, mert egyelőre ennek a közlekedése még nem megoldott, viszont itt lehet tovább majd terjeszkedni. Itt különböző kertvárosi részek találhatóak. A Hackman Side-ot azt azért mutatnám meg, mert ez a Brooklyn and Queens DLC-vel bejött épületeket foglalja magában. Itt próbáltam egy igazi külvárosi New York-i hangulatot teremteni. Ugye ez New Yorknak a 2 külső kerülete, a keleti a Queens, a déli pedig a Brooklyn. Itt található a tőzsde épülete. Nem nagyon ijedek meg attól, hogy -33 000 a bevételem, mert nézzétek csak mennyin van kriptoban. Tehát ez 69 millió, és ez egyre több lesz. Egyelőre ehhez még nem nyúlok hozzá, majd a megfelelő időpontban fogok, de itt lehet majd tőzsdézni. Például mondjuk lehet majd venni különböző részvényeket. És egyébként ezt annó 766 000-ért vettem, hagytam, hogy fölmenjen erre a jó kis magas árra, úgyhogy most már nagyjából egy 90-szeres nyereséget tudnék vele elérni. Itt vannak a Financial Districtnek az épületei, ezeket is saját kezüleg tettem le, Pareto Optimumról, szerintem, akik közgazdaságtan tanultak, hallottak. Itt található a városnak a legextravagánsabb szállodája, és itt különböző eseményeket is lehet szervezni, amely ideiglenesen megnövelik a bevételt. Itt van a központi pályaudvar, a központi pályaudvar mögött pedig található a központi negyed. A központi negyed 2 részre oszlik, a déli és az északira, majd ezen is lehet még mit csinálni, és akkor a különböző külső negyedek pedig itt láthatóak. Ez a város, ez alapvetően arra megy rá, hogy minél több pénzt tudjunk szerezni. Most vagyok 45 milliónál. Amit még meg akartam mutatni, az ez az intermodális csomópont, a Beach Team Park, ahol metro, monorail, illetve vonat és villamos is összefut, és itt pedig egy igazi tengerparti vidám park látszik, amit majd a későbbiekben mindenképpen szeretnék még bővíteni. Egyetlen egy monorail vonala van a városnak,
Ez pedig azért van, hogy az intermodális csomóponttól hatékonyan tudja átszállítani az utasokat a kikötőig. Amely kikötőhöz most én egy teljesen új metróvonalat fogok tervezni, és ehhez a tervezéshez fogom igénybe venni mindjárt a CSL Map View módot. Vagyis a térkép módot. Ez is szintén ingyenes frissítésként került be a játékba. Baromi jól néz ki egyébként. Itt nyilván az változó, hogy mennyien fogják használni a monorailt, most éppen sokan fognak jönni, de összesen egy ember utazott ide. Nézzük is a közlekedést. A buszokból jelen pillanatban 19 darab buszvonal van. Ezeket egységesen úgy határoztam meg, hogy 8-assal, illetve 9-essel kezdődjenek, de most már mivel elérjük a 3 számjegyet, lehet, hogy igénybe kell venni majd a 7-essel kezdődő számokat is. Vannak trollibuszok, a trollibuszból jelen pillanatban 9 darab vonal található, eltérő, hogy mennyien használják őket. Legforgalmasabb a 2-es vonal, legkevésbé forgalmas pedig az 1-es vonal. Az, hogy ezzel kezdődik a járműveknek a számozása, az egy kiemelt szerepet ad ebben a városban a trollibuszoknak, illetve vannak villamosok is, kifejezetten hosszú villamos vonalak, vannak 5 darab, ilyen villamos vonal van a 11-essel kezdődik, lehet, hogy a több trollibusz vonal van, akkor ezt is majd át kell számolni 20-assal. Metróból is van 5 darab metróvonalunk, és most tervezzük a 6-dikat, illetve van még helyi érdekű vasútból is, a S1, S2 és S3, az S1 a repülőtérhez megy, az S2 egy külváros, az S3 pedig tulajdonképpen szinte körjáratként funkcionál. Itt pedig ugye ki is lehet választani, hogy milyen modelleket használjuk, illetve volt már szó az egyetlen monorailről, ami ráhordó járatként funkcionál a kikötő, illetve a Vidám Park mellett található terminál között. Ezen nagyvárost, hogyha nézzük, és még van nekünk egyébként itt állatkertünk, modern negyedünk, illetve a Maslow Fields nevezetű viszonylag új negyed, ahol már inkább a klasszikus City Skylines-os épületeket részesítettem előnybe. Itt már talán egy picit túlságosan sűrű is, majd ezzel lehet mit kezdeni. Szóval ezen nagyvárost, hogyha nézzük, akkor ehhez szeretnék egy új metró vonalat tervezni, és ehhez pedig a CSL Map View-ot fogjuk használni. Bekattintom ezt az Option, Exports and Run Viewer, és akkor itt meg fogom nyomni ezt a Windows gombot, és lássuk, hogy akkor mit is kínál ez számunkra. Itt lehet látni a városnak a villamos, illetve metró és vasút hálózatát. Ez szerintem egy nagyon-nagyon hasznos mód, és nagyon tudom ajánlani. Viszonylag régi, mert talán 2018-2019-es, de ezeket a frissítések sem igazán változtatták meg. És akkor ez azért jó, mert ezáltal lehet tervezni, hogy végül is hol lenne szükség újabb metróvonalra, illetve melyeket lehetne meghosszabbítani. Ugye azt mondtam, hogy az lenne a cél, hogy ezt a Prospect Sahelt, ezt szolgáljuk ki valahogyan metróval, és akkor úgy működhet a dolog, hogy innét a Groove Station-től indul, itt valahol az All-in új részén meg fog állni. Mindenképpen szeretném, hogyha az Intercity Bus Terminálnál is megállna, hiszen ez egy forgalmas rész. Majd utána mehet tovább a Cheng terminálig, hiszen minél több ilyen közlekedési kapcsolat van,
annál többet fogják használni ezt a vonalat, közben lehet, hogy még itt megállhat valahol a gyárnegyed közepén. Nyilvánvalóan ez inkább egy föld alatti vezetést tesz szükségessé, majd utána, mivel ez a rész metróval még egyáltalán nem kiszolgált, én arra gondolok, hogy itt a 11-es, 12-es villamos kapcsolatánál ez megállhatna, és azért is jó ez a mod, mert közben lehet látni, hogy például a 14-es itt nem áll meg, itt meg kéne oldani azt, hogy a 14-es villamos megálljon, mert akkor egy 3-as csomópontot lehetne létrehozni, és akkor a metróról leszállva már egy 3-as kapcsolatot tenne ez lehetővé. Utána találkozzon az U5-ös vonallal az Arrow Parknál, sem Omen, sem Deaton nincsen kiszolgálva megfelelően metróval, a kettő között gondoltam, közben egyébként, hogyha akarjuk, akkor itt azzal, hogy ezt benyomjuk, meg lehet jeleníteni a különböző trollibusz vonalakat is. A buszokat hagytam kék színűre, a trollibuszokat pedig a nálam szokásos valamilyen piros színvilággal, piros, vagy lila, vagy bordó, és így tovább színvilággal jelöltem. Ez azt jelenti, hogy például itt ez megállhatna. Ugye jelen pillanatban most az a probléma, hogy mind Omen, mind pedig Deaton egy viszonylag külvárosi negyedben található, és innét nincsen nagyon kapcsolat a belvárosba, ha csak nem számítjuk az S3-as vonalat, ami viszont előbb-utóbb beviszi őket ide a központi pályaudvarra. Ez itt így fog működni, de mindenképpen jó lesz, hogyha mondjuk valahova ide kerül még egy metró megálló, és a Newport Candace lenne a vége, ahol található monorail kapcsolat is a Beach Terminálhoz, illetve található nagyon sok busznak a végállomása. A buszokat is meg lehet egyébként jeleníteni, de így már azért elég bonyolult a térkép. És akkor amit még én látok, amit még én el tudok képzelni, az az, hogy itt, csak kilövöm a buszokat, itt még az U4-es vonalat lehet erre a trailer irányába meghosszabbítani, és utána ez átmehet majd a másik partra. Jó, remélem, hogy ez így követhető volt, akkor lássunk neki az építkezésnek. Az, hogy sötétben építkezünk, az ne befolyásoljon senkit, mert igazából nagyobb részt föld alatt fog közlekedni ez a metróvonal. Kezdjük akkor innét, és akkor a jó kis level terrain-nel ezt kimélyítem. Itt mondjuk van egy távvezeték, amit majd el kell takarítani innét, és ehelyett viszont akkor kell egy újat ide behúzni. Megpróbálom ezt úgy, hogy a lehető legkevésbé legyen ronda. Ez biztosítja itt az áramellátást. És akkor mindjárt kiderül, hogy elfér-e a metróállomás. Pont nem fér el. Nem baj, picit kijebb húzzuk. És így már jó is lesz. Úgy nagyjából ez még egy elfogadható rész,
És hogyha majd azt akarjuk, hogy látványosak legyenek a first person móddal lenyomott utazások, akkor mindenképpen ezt kell választani, mert ennek a metróvonalnak renderelt az alagútja is. Itt, hogyha benézünk, amennyire lehet, akkor itt lehet látni, ez az alagút, ez már renderelt. Míg sajnos az alap City Skylines-os metróvonal az nem renderelt. Ami azt jelenti, hogy egy ilyen nagyon furcsán fog megjelenni, hogyha ott te first person módot akarsz. Azt mondtuk, hogy a következő ide Deaton és Omen közé fog kerülni. Ez nyilván egy föld alatti megálló lesz. Általában azért szeretek a City Skylines-os dolgok közül választani, különösen, hogy már rengeteg van. Itt ez a Railroad of Japan. Itt is van. Itt ez a nagyon apró. Egyszer. És akkor fogom és össze is kötöm. Aztán majd lehet, hogy még ide is esetleg egy másik állomást lehet tenni. Jó, ez megvan. Közben kivilágosodtunk. A következő megálló pedig azt mondtam, hogy az Arrow Parknál lenne. Itt ez nem annyira egyszerű, de valószínűleg, hogy mivel nem akkora forgalma van, ezért be tudjuk ide kötni a másikat. Ez egy ilyen művészeti park tulajdonképpen, ez az Arrow Park, operaházzal, rengeteg sportpályával, illetve rengeteg fával, illetve én még az állatkertből ismert madárházat is ide tettem, mert szerintem lehet nyugodtan keverni a szezont a fazonnal, teljesen jól elfér ez itt. Gondoljunk arra, hogy például nálunk a Margit-szigeten is található állatkert. A következő megálló az itt a Pettyfieldsnél lenne, és ugye itt van a 11-es, 12-es, illetve a 14-es villamosnak a vonala. Azt úgy lehet megoldani, hogy itt találkozó, nem is annyira egyszerű, de mindjárt meg fogjuk oldani ezt a dolgot, hogy ide kéne egy út, ugye nincsenek ezek a kis utak, de mindjárt ez meg lesz oldva, és a Plaza promenáddal bejött egy olyan dolog, hogy tudunk így is a sétáló utcán keresztül villamost építeni. Na most ezt itt remekül ki lehet használni, és akkor erre rá is lehet kötni ezt a dolgot, csak ugye ezt nem fogja engedni így. Tudja a tüdő, hogy miért nem. Pedig kéne, hogy engedje. Viszont úgy megengedni fogja, hogy így. Így már engedni fogja.
Kicsit a farma problémás lesz a dolog, de szerintem ezt el lehet fordítani, hogy én nagyon akarom. Ilyenkor szoktam movie módot használni. Szegény bocik kissé megkeverednek. De ez elvileg jó lesz. És akkor itt, bár nem a legszebb, de ki lehet alakítani egy megállót. Ez persze kell, ez az Elevated Stops Enabler. És akkor ezzel már megvagyunk. Még jó lenne, hogyha a másik irányból is ezt le tudnánk szedni. Ez némi városrombolással jár, de most ezt engedjük el. Jó. És akkor ez így megvan. És ide kéne valahova akkor a metró megállót betenni. Akár még úgy is, hogy ez a felülről nyitott metró megálló fog befigyelni. Szerintem az is jól működhet itt. Mindjárt meglátjuk, hogy mik a lehetőségek. Igen. Nem fogja engedni a kis disznó. Azért, mert itt van alatta illetve itt van felette a villamos pálya. A kérdés az, hogyha azt mondom, hogy én ezt itt fogom, meghosszabbítom a felüljárót, akkor hogyan fog ez viselkedni? At Sternberger, our cars are more than just hunks of metal taken from point A to point B. They are also composed of industrial plastics, polymers and valves. We also know it's what's in the car that it is more important than the car itself. And that's why it can also carry up to 300 kilograms of human, animal or consumer goods cargo. The climate control device brings the air temperature to 22 degrees Celsius. It's our way of making our cars comfortable for the majority of human species. In fact, it is a perfect vessel for transport from short to medium distances, and we believe that the price we are asking is a fair trade for the value transport to consumer. Still, more than just. City Skylines-nak a kellemes tulajdonsága, hogy meg lehet erőszakolni a gravitációt. És még mindig nem. És ilyenkor szoktuk elővenni a jó öreg movie módot. És így már be lehetett rakni mindenfajta road energy nélkül a dolgot. Remek. És mehetünk tovább. Na, következő az egy nagyon problémás része, mert itt a Hedgehog Flats-nél kéne valamit alkotni. Ez egy nagy terminál eleve,
ahova már elég nehéz ide berakni bármit is, de azért megpróbáljuk. Így eléggé messze lenne. Így viszont megoldható a dolog, csak elegendően mélyre kell menni. Ahhoz, hogy ez jó is legyen. Azért nem ide építettem a távolabbi vágányhoz, mert hogyha a későbbiekben esetleg még az kéne, hogy még egy metró vonal itt megjelenne, amit már majdhogy nem kötve hiszek, hogy itt meg tud jelenni, bár lehetséges, hogy aha, itt. Igen, akkor megépítem ennek a kivezető részét, meg a továbbiakat is, hogy ebből a későbbiekben ne legyen konfliktus. Itt pedig akkor az U6-ot, a leendő U6-ot, azt elküldöm egy lejjebb található szintre. És akkor itt a gyárnegyed közepén is lehet egy megálló. Ez szerintem nagyon egyszerűen csak egy ilyen kis japán stílusú. Ezzel egyébként egy ideig baj volt, hogy nem érzékelte az utasokat, illetve nem jöttek ide az utasok. De most már szerintem jó lesz. Mert ugye azóta kapott még egy frissítést a játék. És akkor menjünk tovább. A következő az Intercity Bus Terminal, ahol már eleve 2 metró vonal fut össze. Tehát akkor egy harmadikat megint csak párhuzamosan lehetne lerakni. De igazából az is megoldható. Ez meg túlságosan nagy lenne, bár nem, ez így jó. Ez így akár még jó is lehet. Igen. Okés. Ide majd még elfér egy metróvonal, hogyha az kell. És akkor a következő ami előkerülhet a Száhel előtt. Közben látom, hogy itt a Prospect All-innál is van egy U2-es vonal. Akkor viszont nem erre vinném el a dolgot, hanem itt mondjuk erre fele, mert ugye itt az lenne a lényeg, hogy a Prospect Száhelnél lenne vége a metróvonalnak. Ide még egyet. És akkor szerintem ide tennék még egyet. Megfelelő távolságban legyen a többitől. Jó, szerintem meg vagyunk ezzel, és akkor jöhet a vonalnak a kijelölése. Ilyenkor ugrik a majom a vízbe, hogy
vajon minden jól kapcsolódik-e. Illetve az is, hogy véletlenül nehogy kétszeresen jelöljek ki egy vonalat. Az elég fontos lenne. Egyébként nekem ezek a mosolygó arcok jobban tetszenek, mint a City Skylines 2-ben a felszálló csillagok. Kicsit természetesebb. Itt különösen örülnek neki. És akkor ezzel meg is vagyunk. Akkor ez lesz az U6-os. És ilyen bordós még nincsen. Mondjuk ez a trollibusznak a színe, de nem is bordó, ez ilyen lila szerűség. És akkor én általában mindig egy ilyen alapmetróval szoktam kezdeni, mondjuk 150-es, de lehet akár ez a 240-es, és szerintem akkora forgalma azért lesz. Elnevezem a megállókat, és akkor utána kialakítjuk a Száhel negyedet is. Ez itt a szaharai kutatóközpont. Akkor Groove Station az első megálló. Ó, hogy gebedné meg, ez még mindig nem működik. Muszáj lesz akkor egy moddolt cuccot letenni, mert beigazolódott azon félelmem, hogy még mindig nem működik ez a kis metróállomás, ami pedig az alapjátékban volt benne. Jó, most már rendben lesz. Ó, csak ne így. Így. Elég lassan érzékeli egyébként a játék, bár itt már 66-an utaznak a metróval. És itt még egyelőre senki, és azért senki, mert hogy ezt nem érzékeli, tehát akkor ezt így újjá kell építeni. Méghozzá akkor ez a kis modolt varsói metróállomás, ami lesz helyette. Be is állt rendesen. Most már elvileg használni is fogják. Ide még a trollinak kialakítok egy megállót. Aha, már mennek is a mérgezett tegerek befele. És akkor lehet folytatni az elnevezését a megállóknak. Szóval az a lényeg, hogy ezt a típusú metróállomást, ami nagyon jól néz neki a Railroads of Japannál, de még mindig nem használják, és úgy tűnik, hogy a nagy City Skylines 2 fejleszgetésben erről megfeledkeztek a City Skylines 1-nek a készítői, hogy ezek rendesen föl legyenek fejlesztve. Igen, egy teremtett lélek nincsen itt. Úgyhogy akkor ezt is ki kell cserélni, sajnos.
Azt hittem, hogy ezt azóta már megcsinálták, de ha nem, hát nem. Legalább megmutattam ezt a jó kis varsói metróállomást, így a sötétben. Varsóban van ilyen, hogy az M betűt formálza. Nagyon ötletes szerintem. És akkor elvileg már mindent kicseréltem. Hát ilyen ez a pop szakma. Az is be fog állni egy idő után magától. Jó. Akkor most már ezt is elkezdték használni. Ez mivel itt található a 13-as villamos, illetve a trollinak a végállomás, ez a Groove Connect nevet fogja viselni. A következőnek ugye már megvan a neve, ez az Intercity Bus Terminal. Itt már immáron 3 vonal fut össze, eléggé nagy is a torlódás, mert hát emellett meg 6 darab buszvonal, ami itt található, plusz még az Airport Bus is megáll itt, úgyhogy valószínűleg, hogy ezt itt le kell zárnom, de legalábbis át kell alakítani, hogy ide csak a buszok jöhessenek, vagy legalábbis legyen egy buszsáv. Megyünk tovább. Itt áthelyezem a trollibusz megállót, hogy egy kicsit közelebb legyen. És akkor ez viselheti a Holly Central nevet. Lehet, hogy majd még a villamos útvonalát is meg lehet erre változtatni. Közben már pozitívba lett a pénzünk. A következő akkor egy igazán nagy csomópont. A Hajun Terminal. Ami egyébként trolli végállomásként is funkcionál. Nekem mondjuk ez a kedvenc trollibuszom, ez a modern, de jól néz ki. Ez a régi is, csak kevés a kapacitása. A következő itt a Putty Fieldsnél található, és hát mivel itt van ez a 2 híd, legyen ennek a neve Two Bridges. Közben elértük az 5. szintet az állatkertben, majd azt is lehet mindjárt kibővíteni. Következő az Arrow Park, annak a neve már meg is van. The next stop is elég szépen is használják, 123. Ez mivel Omennek és Deatonnek a határán van, ezért akkor ez lesz az Omen Deaton Station, és a vége pedig Newport Candace. Nézzük, mennyien használják. Már 152-en, egyelőre még nem annyira kihasznált, de hogyha megnézzük, hogy az egyes állomásokon mennyien várnak, itt 92-en például
a Newportnál, illetve itt a külvárosokban is elég sokan, akkor elképzelhető, hogy hamarosan szükség lesz arra, hogy kibővítsük a metróflottát. Vagyis nagyobb kapacitású metrókocsikat fog ez a vonal igényelni. And that's why it can also carry up to 300 kilograms of human, animal or consumer goods cargo. Itt még a Move It móddal lehet egy picikét javítani rajta, hogy természetesebben nézzen ki. Ez, hogy egyébként most nullát jelez ki, ezt nem kell komolyan venni, mert ezt mindig úgy számítja, hogy adott naptól kezdve, és lehet látni, hogy elég sokan mennek oda. Nem is tudom, hogy ez így a monorélekre milyen hatással van, de úgy látom, hogy jönni elég sokan jönnek így is, monoréleknél is. És itt a mi kis metrónk. Már 165 emberre, szerintem fokozatosan fognak majd átszokni. És amit még majd szeretnék, hogy szerintem ezt a villamost is le fogom ide kanyarintani. Nézzük akkor át a metróvonal másik felére. Itt található a Prospect Sahel, ami egy tulajdonképpen afrikai ihletésű lakótelep. Azt gondolom, hogy ezek az épületek akár afrikai környezetbe is elmennének, de ez az épület, ez a Szaharai Kutatóközpont, ez viszont mindenképpen Afrikából származik, és lehet, hogy ide rögtön le is teszek mellé egy temetőt, mert úgy tűnik, hogy ez kelleni fog nekik, mondjuk ide mögé, akár ez 2 is lehet rögtön. Elég nagyok a távolságok már, hogy a halottas kocsik időben odaérjenek, csak még a vizet kell megoldani. És akkor szerintem ide egy nagyobb parkot leteszek, így első körben. Sőt, nem is biztos, hogy kell nekünk a park, hanem lehet egy ilyen egyszerűbb megoldással is élni. Ugye ez a low budget park, ami tulajdonképpen alig kerül valamibe, és nincsen nagyon fenntartási költsége. A City Skylines 1-ben szerencsére már rengeteg sok fa található. Ugye pont ebből volt a balhé a Beach Properties kapcsán, hogy eddig nem kellett fizetni a fákért, azt teljesen ingyen kaptuk, és akkor a City Skylines 2-ben megmértették a pálmafákat fizetőssé, mondjuk ezen már túl vagyunk, mert Paradoxék visszavonták. A Beach Properties pontosabban ingyenessé tették, és mindenki számára elérhetőek most már ezek a tengerparti házak. Na, akkor itt van egy kis park, ez megtöri egy picit a lakótömbök egyhangúságát. Mehetünk tovább a lakótömböket építve. Itt kikeresem, hogy nekem a 4x4-es kell, és growable. És akár ide ilyen Brooklyn stílusú házakat is lerakhatok. Miért ne próbálnánk meg ezzel? Persze megfelelő távolságra egymástól, utána pedig majd az elektromos áramot és a vizet is megoldom. Ugye már elszoktunk ettől, hogy
be kell kötni az áramot, meg a vizet, mert City Skylines 2-ben már ettől elkényelmesedtünk. Ez már megvan. Hát ez elég csúnya, hogy itt mellette lesz, de mondjuk valahol a metrót is erre szeretném húzni, sőt nem, szerintem a metró az erre fog menni, meg is csinálom akkor neki a helyét. Itt ez látszik, hogy egy emelvényen épült, úgyhogy akkor így fog jönni az út, és most már köszönhetően az egyik frissítésnek, ami szerintem szintén talán 2022 végén került bele, a fákat már ilyen jól lehet lerakni az útra. Itt pedig akkor most több lehetőségünk van. Szerintem megmutatom ezt a szegélyes megoldást. Picit ügyeskedni kell vele, de aztán menni fog a dolog. Ugye ez a Key Anarchy-nak köszönhetően lehet így lehúzni őkelmét. Akkor itt egy picikét még kijebb kell ezt húzni. Hát ahogy szoktam mondani, 2 cukorral elmegy, de még azért itt a Move It módnak köszönhetően ezen lehet egy picikét igazítani. Ez a Move It mód egyébként egy isten áldása. Nagyon-nagyon sokat tud segíteni az esztétikus várostervezésben. És akkor itt ilyen szép kis facsoportokat felépítek, illetve ültetek, ugye szintén azonnal megnőnek, és akkor, hogyha ilyet csinál az ember, akkor érdemes utána, már úgy értem, hogy olyat, hogy a growable buildingeket lerakja, akkor érdemes utána rögtön a zónát is megcsinálni. És akkor ide még mondjuk 2 simán elfér, és akkor keresünk egy 4x4-es ploppable buildinget, ami mondjuk lehet egy ilyen park, ide pedig egy 3x3-as kerülhet, vagy akár ezt le is lehet kerekíteni néhány fával, hogy még pont odafér, és akkor még esetleg ami ide fér, hát ide már ippek, hogy ide tudjuk nyomorintani, és akkor így néz ki a Prospect Sahelnek a folytatása. Itt én még akkor nem cseréltem ki a metróállomást, ez az egyetlen egy hely, ahol ezt nem tettem meg, de akkor ez mindjárt megtörténik. Maradjunk ennél a kis varsói. Metróállomásnál. És akkor át is nevezem, hogy akkor ez lesz a Groove Station. Ugye alapvetően itt a lakótelep szélén nem állna meg, de mivel vasúti kapcsolat van,
ráadásul olyan vasúti kapcsolat, ami a repülőtér felé viszi az utasokat, ezért gondoltam, hogy indokolt, hogy ez itt megálljon. És akkor innentől kezdve az lényegében teljesen szabadon választott, hogy magas vezetésben csináljuk-e, vagy szintbeli vezetést alkalmazunk. Én most valami miatt azt mondom, hogy a szintbeli vezetést tartanám előnyösnek. Aztán lehet, hogy majd ez átmegy egy magas vezetésbe. És akkor a következő megálló az valahol mondjuk majd itt lehet. Azért már egy megfelelő távolságra a másiktól. A Railroads of Japannak a cuccai egyébként szerintem eléggé jól működnek, azt leszámítva, hogy ez a kis metróállomás még mindig nem működik, a többi viszont azt hiszem, hogy igen. És eléggé szép is ez. Hát már amennyire egy metróállomás szép lehet, de szerintem nem néz ki rosszul, és annak ellenére, hogy a japán stílust képviseli, végeredményben interkontinentálisnak, nemzetközinek is elmegy ez a megálló. Itt majd adott esetben a Száhelnek a másik oldalán még vasútállomást is ki lehet alakítani. Most viszont ezzel úgy lennék, hogy leginkább akkor itt alakítsunk ki további épületeket, és a Prospect Sahel akkor legyen ez az Africa in miniatűr nevéhez méltóan, és akkor ide pedig jöhetnek majd mindjárt a light commercialok. Azt azonban még ki kell találnom, hogy ez hogyan is fog megvalósulni. Milyen módon. Egyelőre elkezdünk itt egy ilyen kis afrikai piacot kialakítani, aztán majd úgyis meglátjuk. Itt már automatikusan építettem volna a körforgalmat, aztán rájöttem, hogy azt nem lehet, mert az itt nincsen, de a City Skylines 1-ben is lehet körforgalmat építeni, mutatom is, hogy hogyan, tehát meghatározom, mekkora legyen az a körforgalom, mondjuk egy ilyen picit kisebbet akarok, és akkor most fogom, és ügyesen behúzom ezeket. Vagyis csak behúznám, de neki nem tetszik az, hogy ilyen a talaj. Megnézzük, hogy mit lehet ezzel csinálni. Aha, ilyen jó ráncos az egész. Úgyhogy akkor veszünk neki egy méretet, és megpróbáljuk ezt úgy kialakítani, hogy mindenkinek jó legyen. És akkor most már elvileg majd engedni fogja. Legyen akkor 300-as, most könnyebb felezni. 150 és 150, és akkor így lehet, hogy innentől kezdve, hogyha most már eléggé, így most már jó lesz, akkor így lehet egy körforgalmat húzni. Ebből nem lehet olyan picit, mint a City Skylines 2-ben, de abból a szempontból viszont ez nagyon is jó, illetve nagyon jól tud működni, hogy
Amit viszont nem lehet a City Skylines 2-ben, az az, hogy nem lehet ugye a körforgalom közepére tenni semmit, legalábbis modok nélkül nem. Itt pedig ez modok nélkül is tud működni. Csak ügyesen meg kell találni a közepét, és akkor így. Már itt is van. És ha levesszük a brush size-ot, akkor lehet is ide ilyen szépségeket tenni. Még közepére, hogyha akarjuk, akkor egy szobor is el fog férni. Mert miért is ne? És itt keressük meg a propokat. És ha beírom, hogy statue, akkor különböző szobrokat, igazából csak 2 ad, nem igazán keverném a kínait, meg az afrikait most, hanem azt mondom, hogy akkor maradjunk ennél. És akkor úgy tűnik, hogy ez annyira nem akar beépülni, de nem baj, majd mindjárt gondoskodok akkor arról, hogy ez beépüljön. Azért nagyon jó ez a mód, mert jelzi azt, hogy melyek azok az épületek, amik az egyes Content Creator Packbe tartoznak, és akkor így lehet is építkezni. Minden esetre egyszerűbben. Amúgy egyébként ebből a kiekből is volt némi botrány, amikor megjelent, de ezt már City Skylines esetében megszokhattuk, nem csak a 2-nél, hanem az 1-nél is. Sokan elég vékonynak találták ezt a kiegészítőt, és akkor utólag toldottak még hozzá némi tartalmat. Ez egyébként számomra nagyon érdekes, hogy itt a Content Creator Pack-es fáknál a small fák azok miért nagyobbak, mint a medium fák. Na és ugye mivel toldottak hozzá némi tartalmat, tehát adtak hozzá némi tartalmat, én azt hittem, hogy a Beach Properties-nél és ez így lesz, hát végül nem így döntöttek a fejesek, de talán ezt hosszú távon nem is bánjuk annyira. Majd kiderül. És akkor itt egy szép afrikai piacot tudunk majd kialakítani. Én nagyon szeretem egyébként ezeket a színes fákat, illetve van egy pár ilyen kedvenc fatípusom, amit szoktam használni, de ezt szerintem a Cities 2-ben is megfigyelhettétek, hogy bizonyos fák azok az átlagosnál gyakrabban kerülnek elő. És akkor majd itt lehet a többit is kialakítani. Most egyébként legkevesebb igény a rezidentálokra van, és valamivel több a kommerciálra, illetve az industriálra. Itt még ezt meg lehet nézni, hogy mit lehet vele csinálni. Akár, akkor azt is mondhatom, hogy egy ilyen kis sövénnyel ezt bevetjük. És itt kedvünk szerint akár mindenfajta formát is lehet csinálni. Tök jól tud kinézni. Ez a másik mod, amit nagyon-nagyon jónak tartok. Ez a Line Tool. Még azt nem tudom, hogy a CS2-ben ez mennyire jól működik. Hogyha már úgy látjátok, hogy üzembiztos, akkor írjátok meg kommentben. És akkor már én is elkezdem majd használni a CS2-ben is, mert ez tényleg nagyon meg tudja könnyíteni az embernek a dolgát. Ezt szerintem már mondtam. Még van egy olyan
dekorálási lehetőség, amit én szoktam alkalmazni, hogy ide lehet mellé húzni egy ilyen kis ösvényt, és akkor úgy néz ki, minthogyha egy ilyen járda lenne mellette. Közben már megint elkezdtünk kivilágosodni, és akkor itt az afrikai piacot, azt még folytatom. De akár ezeket különben sorba is le lehet rakni. Általában az a tapasztalatom, hogyha 2-3 ugyanazt az épületet rakod le, akkor az még nem hat úgy, hogy csúnya lenne. Az út azért viszont legyen egységes, amit használok. Ezt igazából be is lehet kanyarintani. Megnézzük, hogy van-e még 2x4-es. Afrikaiból nincsen. 3x4-es van. Illetve 1-2 3x3-as. Mondjuk ez még ide elférhet. 2x2-esből pedig még egy ilyen itt található. És akkor itt ezt is le tudjuk majd védeni. Hát jó. Tippek, hogy. És ami nagyon jó szerintem egyébként ezek a kerítések. Ide én simán mondjuk egy ilyen állatkerti kerítést azt beraknék. Úgyis, hogyha Afrikáról van szó, akkor ez a vadvilág, ez a rezervátumok világa simán eszünkbe juthat, illetve a természetes építkezés. Na most ez eléggé természetes hatást kelt ez a kerítés. Jó, ezek ilyen ötletek, hogy hogyan lehet dekorálni, de ezek már mind benne vannak a City Skylines 1 játékban. A CS2-ben még nincsen, pontosabban még csak a developer móddal. Jó, nézzük még meg itt ezt a részt. Amit én szeretek, az az, hogy van egy ilyen lehetőség, csak egy picikét arrébb kell ezt tenni, de jó lesz ez így. Szóval, hogyha ide teszem ezt, akkor mint egy ilyen vonat megfigyelő helyként is lehet ezt használni. Egy picikét közelebb kéne még tenni, de már azért így is lehet látni majd a metrót, amikor ide fog jönni. De lehet, hogy a Move It mód segíteni fog. Sőt, szerintem így. És azért a Move It mód egy picikét ilyen anarchy módként is fog funkcionálni, és ez ilyen kis aranyos vonat megfigyelő hely, hogyha megnyomom az altot, akkor pedig finomabb mozgatást is lehetővé tesz. Pedig szépen egy ilyen sövénnyel ezt le lehet fedni. Igazából akár végig is, mert nem kell, hogy oda kódorogjanak a metróhoz, majd csak az állomásnál. Nagyon sokáig el lehet lenni egyébként ezzel a dekorálással. De nyilván ez attól is függ, hogy az embernek mennyire van kedve dekorálni, mennyire gondolja azt, hogy neki most éppen ehhez van kedve. Mondjuk az is igaz, hogy ugye most már CS2-ben hamarosan kezdünk egy új várost, és az új városnak pedig
nevet választhattok, amely névvel együtt egyfajta stílust is fog kapni a város. Mindenképpen európai lesz, de ha például a jelenleg vezető Florát választjátok, vagy Flórát, akkor ott kiemelt figyelmet fogok fordítani a dekorálásra. Ide meg majd meglátjuk, hogy mi fog kerülni. Ez ugye egy unique building, az egészen biztos, hogy majd kelleni fog, ha jól látom, akkor középiskola. Megnézzük, hogy itt mi a helyzet, középiskola fronton. Ez egy high capacity high school, 2400-at tud befogadni, de szerintem ide ez el fog menni, mert körülbelül egy 1000-es hiányban vagyunk, és ez egy viszonylag nagy népsűrűségű lakótelepnek lesz tervezve. És akkor jön a nagy kérdés, a $1 millió kérdés, hogy mi az, ami jól mutat az iskola mellett. Alapvetően egyébként egy ilyen teniszpálya az akár jól is mutatna, de a teniszpálya az szerintem túlságosan nagy lesz. Igen, hát az látszik, hogy eléggé brutál nagy. Nézzünk akkor a Hotels and Retreats-ek közül. Van egy ilyen, ez a Tiny Playground, ez például itt cuki, és azt hiszem, hogy még ez a középiskolába be is fér. Hát, és akkor itt ezt le is folytjuk ezzel. Itt még ezeket megcsinálgatom. Beültetem, bár ide akár mondjuk ilyen virágláda, virágágyás is kerülhet, ami meg a Parklife kiegészítővel jött. És akkor így a közöket remekül ki lehet tölteni. Arra kell vigyázni, hogy nagy eltűnjön. Itt, igen, ez így mondjuk már. Jó, Ctrl-C, Ctrl-V, mert hogy az is működik a Move It módban. Na. És így. Jó, hát nem teljesen vannak egy vonalban, de azért nem olyan nagyon rossz, és akkor közé pedig még egy-két világítást is be lehet tenni. És akkor ez így tud kinézni. Itt pedig van még egy ilyen 1x1-es kis helyecske, és akkor ez így néz ki. És már majdhogy nem teljes kapacitással működik, mert a 2400-ból 1800-an már használják, és ez a szám az növekszik. Itt még lehet folytatni, adott esetben masszívabb épületekkel is, ezt az afrikai piacot. Ezt a 4 kockát mi mindenképpen szeretném megcsinálni. Pedig még 3x3-as épületek elférnek. Ilyen alapszintűek. Na igen, ez a barnaság, ez elég csúnya, úgyhogy ilyenkor valami kis apróbb
kis zöldséggel ezt le lehet fedni, hogy ne nézzen ki ilyen randán, mondjuk így. Ide tudunk még ilyen piac sort betenni. És itt derül ki, hogy mennyi fajta épület van még ebben a készletben. Ugye ezért jó ez a Find It, illetve a Plop the Growables mód, mert lehet, hogy ezek az épületek maguktól meg sem épülnének, így pedig észre lehet őket venni, hogy hol is találhatóak. Itt megint van egy kis bibi. Szerintem ezt így lefedjük, és akkor már jöhetnek is a pálmafák. És akkor már csak a negyedik kocka van hátra, kocka terület. És akkor így azt gondolom, hogy gyakorlatilag szinte az egész repertoárját felvonultattuk az afrikai épületeknek. Így néz ki a száheli piac, a Sahel Market. Sok zölddel és kizárólag afrikai épületekkel. És erre lehet majd akkor a többit ráépíteni. Itt úgy tűnik, hogy kimerültek az olajkészletek, valószínűleg azért, mert az Unlimited Oil az nem volt be izzítva. Na most akkor egy kicsit csalunk. Mert ezzel a Surface Painter móddal ezzel lehet ezen segíteni, hogy Bentham nem merüljön ki teljesen. És akkor átmegyek még ide az állatkertbe, mert közben 5. szintű lett az állatkertünk, ami azt jelenti, hogy rinocéroszokat, illetve oroszlánokat tudunk ide lerakni. A rinocérosz, illetve az oroszlán házat. Itt ezzel az a baj, hogyha kikapcsolom a snappet, akkor is tapad ragad mindenhez, nem baj. Mármint az út, majd mindjárt Move It móddal ezen segítünk. Igen, úgy nagyjából. És akkor mehet szépen tovább. Itt pedig akkor becsatlakozik a zsiráfokhoz, a zsiráfházba. És akkor ezt itt célszerű majd egy kerítéssel levédeni.
Most nézem, hogy 2 kijárata is van ennek az állatkertnek. Itt pedig már a távvezetékek vannak, mondjuk nem probléma. Mert itt mellette pont el tudunk jönni. Így is van. És akkor ide majd még lehet építeni, hogyha akar az ember. Hát ez itt nem a legjobban néz ki. A kerítéssel egyébként szerintem az a baromi nagy baj, hogyha egyszer már megépítetted, akkor onnét eléggé nehéz eltakarítani. Na, de így azért már egy picit jobb. Még ezt itt be lehet fásítani. Akár élhetünk ezzel az egyszerűbb megoldással is. Nagyon dörrent az ég. És akkor így néz ki a gyakorlatilag teljesen kész állatkert, az Empire Zoological Garden. Van neki egy villamos kapcsolata, amely gyors villamosként funkcionál. A 14-es villamos, ez az LRT moddal lehetséges, hogy ilyen sínt épít az ember, és ezáltal nem 40 km/óra, hanem 80 km/óra maximális sebességgel tud a villamos közlekedni. El is vitt minket ide a szomszédos negyedbe, a Skywalk Citybe. Ez egy ilyen modern negyednek lett tervezve, Green Cities-es rezidentálokkal, illetve ilyen szoftveres IT-s irodai épületekkel, ezek a nagyon magas felhőkarcolók, amik a Green Cities-es kiegészítővel jöttek a CS1-be. Így néz ki, akkor most ez a város. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a különleges évfordulós kiadást, és legközelebbi alkalommal egy másik City Skylines 1-es városomat fogom megmutatni, az is nagy valószínűséggel csütörtökön lesz, és nagy valószínűséggel egy a 3-4 héten belül számíthattok erre a tartalomra. Köszönöm szépen a figyelmet, hogyha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Pénteken pedig találkozunk a Warcraft újabb részében, hétfőn pedig újból City Skylines. Mindenkinek kellemes további hetet kívánok, sziasztok!